Sok szeretettel köszöntök mindenkit a KOMA, vagyis a Keresztény Otthonoktatók Magyarországon műsorában. Engem Szabó Viktornak hívnak, és vendégem dr. Tölgyes Busz Emese, jogász, oktatási és emberi jogi érdekképviseleti szakértő. Szervusz Emese, köszönjük, hogy elfogadtad a meghívást. Szervusz Viktor, én is nagyon köszönöm, hogy itt lehetek. Először is arra kérlek, hogy mesélj magadról, bármit, amit szeretnél megosztani a hallgatókkal, akár a családodról, munkádról, vagy kedvenc időtörtésedről, át is adom a szót. Köszönöm. Hát talán a legfontosabbal kezdem. Egy világi családban nőttem fel, de egész kicsi gyerekkoromtól kerestem valakit, aki úgy gondoltam, hogy minden mögött ott van, mert annyira csodálatos volt, amit így magam körül érzékeltem, a természet, a levelek, a madarak. Annyira lenyűgözött ez az egész, hogy valahogy úgy tudtam, hogy van mögötte egy alkotó kéz, és aztán mivel nem volt körülöttem senki, aki Istenről tudott volna, vagy akart volna nekem beszélni, ezért így ez a keresés lett a fő tevékenységem egyre inkább, ahogy kamaszodtam, és aztán ez tényleg hát nagyon a végletekig fokozódott, nagyon, nagyon kétségbeesve kerestem már így tizenévesen, hogy ki az, aki a dolgok mögött van, hogy az szerete, vagy valami idegen, aki csak játszik velem, hogy az ismere, vagy csak úgy van. És aztán így talált meg Isten tényleg nagyon személyesen, nem egy templomban, nem valami liturgiában, még csak nem is a Biblián keresztül, hanem egy személyes beszélgetésben egy barátommal, és aztán valahogy személyesen megszólítottam, akkor már egy nagyon sok mindent megszólítottam, ufókat, különböző mindenféle kitalálmányokat, és úgy voltam vele, hogy nincs már veszíteni valóm, ha válaszol, akkor az nagyon jó, ha meg nem, hát akkor megyünk tovább, vagy nem. És aztán végül is ebből a megszólításból az lett, hogy Isten elkezdett válaszolni, de én azért nem voltam könnyen levehető a lábamról, és mindig megtaláltam, hogy hát ez nem ő volt, hanem a körülmények, szóval úgy mindenre volt magyarázatom, de aztán egy idő után, hát ez a megmagyarázhatatlan része, egy idő után tudtam, hogy az én magyarázataim azok csak kifogások, de hogy pont az a személy szólongat, meg válaszol, meg beszél velem, akit egész életemben kerestem, és nagyon boldog voltam, amikor így megtudtam, hát a barátomtól, meg akkor már a Bibliából, hogy ő tényleg szeret, hogy ő tényleg van, és igaz az, amit így a teremtésről gondoltam, és így helyre kerültek a dolgok. Azért ezzel kezdtem, mert egyrészt nekem is ez a legfontosabb az életemben, Ö, azóta így mindent ő vele rendezek be, amennyire értem, meg tudom, Ö, és egyébként pedig ez a keresztény otthonoktatók szervezet is azt gondolom, hogy olyanok érdeklődnek, főleg meg olyanok hallgatják az adásainkat, akiknek ez sokat jelent, vagy talán a legtöbbet. Úgyhogy ezért ezzel kezdtem. Egyébként tanár voltam először, német tanár, és egy ukrajnai önkéntes év után döntöttem el, hogy jogot fogok tanulni, és akkor az eltén elvégeztem a jogot, aztán mire így ezzel a összessel végeztem, addigra már anyuka is lettem, férjhez mentem, és megszületett az első fiunk, és aztán Luxemburgba kerültem jogásznyelvészként a parlamentbe, és utána, miután beláttam, hogy ez nem tudom a két lovat egyszerre megülni, a anyuka lovat és a karrier lovat, legalábbis ebben a fázisában az életünknek, és akkor úgy döntöttünk, hogy a férjem veszi át a munkát, és vagy hát ő lesz a meghatározó így a munkaterületén, én pedig otthon a gyerekekkel, akkor még két fiunk született pár éven belül, és én igazából azóta otthon voltam velük, amíg kellett, amíg föl nem nőttek nagyjából. Ö, igen, tulajdonképpen ez az
Az otthonoktatás kapcsán talán majd ezt külön történetbe mondom el, de így 3 fiunkkal kerek lett a család. Köszönöm szépen. Igen, igazából már a második témát, a következő témát is pedzegetted, az otthonoktatást. Beszéljünk picit erről a témáról, azt javaslom. Először is az érdekelne, hogy honnan hallottál róla, és következő, az van fölírva a következő kérdésnek, hogy te magad otthonoktattál-e, de ezek szerint igen, és mesélj picit arról, hogy ez mettől meddig tartott, hogyan nézett ki ez a gyakorlatban, és a szülők hogyan vállaltak ebben részt, vagy ez te csináltad, vagy a férjed is segített ebben valamilyen formában, illetve azoknak például a hallgatóknak, akik is, számára az otthonoktatás ismeretlen, vagy nagyon nincs tapasztalatuk, vagy a környezetükben olyan, aki ezt csinálta, vagy végezte volna. Mit tudnám mondani, hogy mennyiben hasonlít ahhoz az oktatási formához, amit mondjuk egy állami vagy egyháziskolában kap az ember, és mennyiben tér el? Hogyan tudnád ezt bemutatni a hallgatóknak? Igen, az első kérdés, hogy találkoztam, ugye én is, mint általában minden gyerek a 70-es, 80-as években az állami iskolarendszerben nőttem fel, és nem is volt vele különösebb bajom, vagy hogy mondjam, nem kínlódtam, nem szenvedtem, megálltam a helyem, voltak barátaim, nem is ismertem mást a rendszeren kívül, tehát igazából úgy elfogadtam, hogy ez van. Amikor a gyerekeink azonban elkezdtek óvodába meg iskolába járni, akkor ott már sokkal érzékenyebb voltam arra, amikor bántották őket, vagy igazságtalanságok érték, vagy csak az, hogy egyszerűen fájt az, hogy olyan sokat távol vagyok tőlük, nem tudom, hogy mi történik velük igazából, hogy a felnőttek hogy viselkednek velük. Néha láttam olyan jeleket, amik nyugtalanítottak, és, és úgy nem voltam ebbe túlzottan nyugodt. Hát aztán ilyen helyi megoldásokkal próbáltam minél többet velük lenni, közel volt az iskola, ebédszünetben sokszor kihoztam a nagyfiamat, a parkba leültünk szendvicsezni, beszélgetni, és akkor visszavittem ebédszünet végén. De hát ez egyrészt óriási energia volt, ugye akkor már voltak kistesói, meg szervezés, meg ráfordítás, és valahogy éreztem, hogy még így se tudom azt, amit szeretnék nekik adni. De hát nyilván nem tud az ember jobb megoldást, próbál jobb iskolát keresni, mi is több iskolát kipróbáltunk, közelít, katolikust, távolabbit, ilyen projektszemléletű, tehát volt sok próbálkozásunk, de nem éreztem azt, hogy meg lenne az igazi. És akkoriban mi Brüsszelben laktunk, és ott volt egy nemzetközi gyülekezetünk, ahol sok amerikai család, meg misszionárius is volt. És ott ismerkedtünk meg egy családdal, akik otthon oktattak, fogalmunk se volt, hogy ez mit jelent. Úgyhogy viszont érdekelt, mert azt láttuk, hogy valamiért szabadok arra, hogy egész nap a gyerekeikkel legyenek, legalábbis az egyik. És ez úgy nagyon tetszett. És elvittek minket a helyi kóba, az a csapat volt, ahol ők együtt, akik otthon oktattak, ők ott hetente egyszer összegyűltek, online tananyagot néztek a középiskolások, énekeltek, játszottak a kicsik, és volt egy könyvtár tele rengeteg tankönyvvel. És amikor én megnéztem ezt a könyvtárat, akkor tényleg megdöbbentem azon, hogy olyan csodálatos tananyagok voltak, és mind olyan volt, amit egy szülő mindenféle pedagógiai végzettség nélkül együtt a gyerekekkel tudott végezni, tanulni, vagy a gyerekek önállóan tudtak. Minden megvolt ahhoz, hogy a szülő kompetens legyen abba, hogy a gyerekeket vigye végig ezek a tananyagokon. Aztán vagy amiben nem érezte magát kompetensnek, akkor voltak másik szülők, akik kompetensek voltak, ilyenkor összejöttek a csapatokba, és mindig volt valami jó felügyelet, jó keret,
és mégis óriási szabadság volt, hogy ki mit szeret, ki mire fordít több energiát, ki mikor tud a legjobban tanulni a napon belül, mikor mennek el kirándulni, tanulmányi kirándulásra, vagy hát ugye ami az iskolában az osztálykirándulás, csak ugye a családdal, vagy barátokkal, tehát hogy volt egy nagyon jó társaságuk, hasonlóan gondolkozó szülők, hasonló korú, de vegyes korú gyerekei. Szóval én nekem nagyon megtetszett ez, és úgy éreztem, hogy ez az, amire vágytam, ez az, amit szerettem volna, amit kerestem, de nem volt bátorságunk meglépni, meg nem is tudtuk, hogy mit kell ehhez csinálni, szóval nagyon el voltunk árulva, hogy úgy mondjam, és nem is láttunk senkit, aki európai, európai lévén ezt így csinálta volna, vagy Magyarországon. Úgyhogy vártunk egy évet, gondolkoztunk, és azt mondtuk, hogy hát lehet, hogy ez nem a mi utunk, bár nagyon jó lenne. És aztán végül úgy alakult, hogy a következő évben el tudtunk menni az USA-ba, ahova közben ez a család is hazatelepült, akiket ismertünk, és megkérdeztük, hogy tudnak-e abban segíteni, hogy bevezessenek minket ebbe az egész más világba, és ők nagyon aranyosak voltak, levelező listába, csoportokba, ilyen iskolákba, ami ugye heti egyszeri összejövetelt jelent, bekapcsoltak minket, és akkor ott láttuk meg igazából, hogy micsoda óriási lehetőség ez. Pár szülő összeáll, vagy akár sok, tehát volt, ahol több száz gyerek volt, volt, ahol csak 20-30 gyerek összesen így az évfolyamokban, de mindenhol, ami jellemző volt, hogy a szülők hasonló nézeteket vallottak, például a legtöbb helyen ilyen csoportban 14 éves korig senkinek nem volt telefonja a gyerekek közül, és ez például óriási biztonság volt, bármikor elengedtük őket filmet nézni együtt valamelyik családhoz, vagy délutáni partira, vagy ott alvósra is akár, mert tudtuk, hogy hasonlóan gondolkodik minden szülő, és nem lesz senki, aki bármilyen tartalmat mutatna nekik, amivel mi nem értünk egyet. Szóval igazából azt éltük át, hogy nem is vagyunk magányosak, hanem egy nagyon jó közösséggel és óriási szabadsággal, akár a gyerekek, az én saját gyerekeim egyéniségétől is függően teljesen más irányba tudtam őket vezetni ugyanolyan keretek között. Úgyhogy hát ugye, hogyha például beülünk egy könyvtárba, három gyerek, háromféle érdeklődéssel, korosztállyal, de mindenki talált, nyilván segítette meg a könyvtáros is olyan anyagot, amivel órákig tudták magukat képezni, izgalmas volt, érdekes volt, hihetetlen, hogy milyen memóriájuk van a gyerekeknek, ha érdekli őket, amit tanulnak. Úgyhogy ez volt így nekünk az első benyomásunk, és aztán annyira később aztán Magyarországra visszajöttünk, évekkel később, és itt próbáltuk folytatni, ami már egy sokkal nehezebb feladat volt, és egy nehezebb közeg jogilag, szemléletben az embereknek a legtöbbjük, 99, nem akarok százalékot mondani, de nagyon nagy százalékuk a szülőknek se tudja, hogy mi ez, és furcsán néznek rá, aggodalmasak, félelmekkel vannak tele, hogy működhet ez egyáltalán jól, és én úgy érzem egy kicsit, hogy mint hogyha így ülnénk egy akváriumban az óceán közepén, és nem hinnénk el, hogy az akváriumon kívül is van élet, és közben csak rajtunk múlna. Viszont amikor egyszer, vagy akkor ne legyen akvárium, ezt nehéz visszacsukni, legyen egy kalitka, szóval amikor a madár kirepül a kalitkából, és körülnéz a hegyek fölött, akkor már nincs az a madarász, aki visszacsábítaná, hogy jó lesz neked a kalitkába. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez a kinézés nagyon-nagyon jó lenne, hogyha valahogy lehetővé válna, és valahogy meg tudnánk mutatni, hogy mi van a kereteken, vagy hát nem akarok kertreceptet vagy rácsot mondani, de szóval így a szoros iskolai intézményi kereteken túl, hogy milyen lehetősége van a szülőknek. Nyilván ez felelősség is, de a szabadság az mindig felelősséggel jár, és azt gondolom, hogy ha valamit
akkor ezt érdemes megkockáztatni. Igen, köszönöm szépen. Igazából pont erről akartam kérdezni, hogy miután hazajöttetek, milyen volt a reakció, de ezt nagyjából elmondtad, és hogy milyen félelmeket, kritikákat fogalmaztak meg. Tudnál mondani néhány ilyen visszatérő példát, amit gyakran hallottatok környezetetekben, vagy akár családon belül az otthonoktatással kapcsolatban? Hát szerintem a number van a nyerő, abszolút az a szocializáció. Tehát én nekem tanárok is, akikkel beszéltem, ugye nekem is van pedagógus diplomám, tanítottam is iskolában, meg a szülők is, akik csak úgy szülőként gondolkoznak ezen. Az első aggály, ami fölmerül, az általában ez, hogy de hát elmagányosodunk, meg a gyereknek hogy lesz társasága, stb. Én erre azt tudom mondani őszintén, hogy én azt gondolom, hogy miután láttam, hogy mennyivel gazdagabb az a szocializációs lehetőség, amit úgy kapnak, hogy nem csak egy évfolyam plusz a felnőttek, ugye a tanárok, akikkel találkoznak, az egy más kategória, nem csak így vesznek részt benne, hanem a saját szüleik, a másik, a barátaiknak a szülei, a barátaik, akik nem feltétlenül egy idősek velük, hanem van pici gyerek, kamasz gyerek, akár felnőtt is, aki még így visszajár segíteni, vagy a tesóit kíséri. Tehát, hogy egy olyan gazdag szocializációs közeg, és mindez biztonságban. Tehát nem úgy, hogy nem tudjuk, hogy mi történik vele, nem tudjuk, hogy ki az osztálytársa, milyen tanításból, milyen közegből mit fog elé tárni, vagy akár a tanárok közül is, ugye lehet 10-ből 9 tényleg ragyogó, de mondjuk a tizedikkel valahogy nem jön ki, akkor az nagy károkat okozhat, vagy hát tudjuk, hogy vannak sajnos rossz példák. Itt a szülő jelen van, itt a szülő választja nagyjából azt a közeget, ahol a csoport része lesz, és ezért én azt mondom, hogy sokkal gazdagabb és sokkal biztonságosabb lehetőség. Nem beszélve arról, hogy a hét többi napján, amikor nem ilyen tanítási vagy oktatási nap van, akkor is szerveznek rengeteg kirándulást, állatkert, látogatást, vagy csak ilyen pikniket a mező közepén, közös ebédeket, és ezek mind felszabadult jó idők. Közben a szülők tudnak beszélgetni, egymásnak tanácsot adni, a kicsikre megtanulnak vigyázni a nagyok, megtanulnak együtt játszani. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy sokkal gazdagabb lehetőség, egy jó értelembe vett szocializációra. Egy sokkal holisztikusabb megközelítése a szocializációnak. Abszolút egyetértek, köszönöm. És tegyük fel, hogy néhányan a hallgatók közül lehet, hogy nem oktatnak otthon, de főleg azok után, amiket elmondtál, tetszik nekik az ötlet. Mit tudnál üzenni nekik? Egyáltalán ma Magyarországon van-e lehetőség, ha igen, akkor milyen keretek között az otthonoktatásra? Ki az, akinek ajánlod? Vannak olyan helyzetek, amikor szerinted érdemes végiggondolni, hogy ez a legjobb módszer, vagy legjobb hozzáállás? Mit gondolsz erről? Mit üzennél azoknak a hallgatóknak, akikben elkeltetted az érdeklődést? Magyarországon ez egyelőre nem bevett, vagy hát ugye jelenleg nem tudom, hogy fognak változni a jogszabályok. Volt egy nagyon jó időszak a 2010-es években, amikor elkezdtek virágozni ilyen kis tanulócsoportok, magániskolák, tehát ott elindult egy virágzás. Tehát rengeteg szülő van, aki valamilyen szinten érintett, kipróbálta akkor, benne volt, szerette, tetszett, és látta, hogy ez egy jó, működőképes dolog. Sokan elkezdtek ekkor tananyagokat is gyártani, tehát azért léteznek otthonoktató kisgyerekeknek is, nagyobbaknak is tananyagok, de ennek még egyelőre szűk a palettája, és, és én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ezt bővítsük. Mivel a jogszabályok jelenleg nem engedik, vagy hát nagyon nehezen, nagyon körülményesen és nem megbízhatóan, tehát nem lehet azt mondani, hogy ha egy szülő ezt vagy azt vagy amazt megfelelően
prezentál, hogy ő ilyen körülmények között, meg ilyen tervvel, meg ilyen diplomával, meg ilyen elképzelésekkel szeretné a gyermekét magántanulóként tanítani, már ez nincs is ez a kategória, de mondjuk a lényegét tekintve magántanulóként, nem garantált, hogy adnak erre engedélyt. Vannak utak, vannak elszánt szülők, vannak csoportok. Én azt gondolom, hogy most Magyarországon az első lépés ebbe az lehetne, hogy megtalálni egymást, megtalálni azokat a szülőket, akiket ez érdekel, akik ebbe látnak egy hívást, hogy ők igenis azt értették meg, hogy ő nekik nagyobb felelősségük van, mint az iskolába bevinni a gyerekeket, és utána próbálni felmérni, hogy mi történt ott velük, helyre rakni, kiegészíteni, vagy éppen visszacsinálni, hanem hogy ennél jóval többet szeretnének. Én azt gondolom, hogy akinek ez benne van a szívébe, az mindenképpen kapcsolódjon olyanokkal, akiknek hasonló gondolataik vannak. A félelmek is sokkal nagyobbak, hogyha egyedül vagyunk velük, és az ötletek is sokkal gazdagabbak, hogyha nem vagyunk egyedül velük. Úgyhogy én ezt tudom javasolni először, hogy ilyen közösségek, szülők találják meg egymást. Én úgy gondolom, hogy az a praktikus, hogyha helyben is közel vannak, földrajzilag is közel vannak, és úgy találnak legalább két-három család, hogyha már egymásra talál, akkor ez egy nagyon erős közösség lehet. És tényleg nem kell több. Vannak olyan helyek, ahol ennyi család, de ez egy nagy családnak megfelel, ez egy helyi kis csoportnak megfelel. Úgyhogy én szerintem, meg a mi célunk is ugye, hogy próbálunk egy olyan hely lenni, egy olyan felület lenni, ahol így megtalálhatják egymást azok, akik szeretnének erről többet gondolkozni, többet tudni, és támogassuk egymást. A jogszabályváltozás az egy lassabb dolog. Nagyon régóta dolgozunk azon, hogy elérjük a megfelelő személyeket. Többször sikerült, többször változnak a megfelelő személyek személyei, úgyhogy nem egy könnyű feladat, de rajta vagyunk. De én azt gondolom, hogy ha többen vannak a szülők, akkor előbb-utóbb meg fogják hallani a hangjukat. Egyetértek, és ugye itt a Koma csapattal pont az egyik célunk, hogy ezt elősegítsük, hogy arcot adjunk ennek a kis közösségnek, azoknak a szülőknek, akik talán ott otthon a szobájuk mélyén elgondolkodtak, hogy hát van-e jobb út, van-e más út, és őket akkor segíteni egymással összekapcsolni és közösséget építeni. Lehetőleg fizikai módon is, bár erre ugye picit nehéz ez, ugye te is, meg én is most egy más országban vagyunk, de ez a cél, és szeretnénk ezzel e felé közösen lépéseket tenni. Köszönöm szépen, Emese, azt, hogy meséltél a tapasztalataidról. Már csak egy kérdésem lenne, vagy egy kérdéscsoportom, hogy ha újra kezdhetnéd az életedet, akkor ugyanezt az utat választanád, de van-e valami, amit mai fejjel másképp csinálnál, és végül pedig összességében szerinted mi az, ami a legnagyobb előnye volt annak, hogy otthon oktattad a gyermekeidet? Sok mindent másképp csinálnék. Nagyon jó lenne, ha újra kezdhetném, de ennek nincs meg a lehetősége. Amit viszont nem semmi pénzért nem adnék, és nem csinálnék másképp, az az, hogy otthon tanítottam a gyerekeket, és hogy tényleg én azt mondom, hogy akár nagy árat is érdemes érte fizetni. Hihetetlen, hogy milyen kincsek, hihetetlen, hogy milyen mélyen meg lehet őket ismerni és szeretni, és az enyémek már felnőttek, de felnőtt korra is megmarad ö, ez a mély, szeretetteljes, bizalmas viszony, amiben benne vannak azok az apró pillanatok, amiket én is próbáltam naplót írni mindig, de ugye amikor a homokozóba, a játszótéren menteni kell,
nem tudom, milyen helyzetek vannak, akkor az ember csak próbálja megjegyezni ezeket a pillanatokat, az elszólásokat, és aztán este leírni, ami még megmaradt a fejébe. De ezek, amikor egy egész nap lehetőséged van ebbe élni, én tényleg úgy érzem, hogy én nekem, mintha 2 gyerekkorom lett volna. És olyan jó volt velük így átélni ezeket. És a tanulás ugyanez. Tehát én az iskolában soha nem éltem meg ilyen óriási felfedezési élménynek a tanulást, mint amikor velük tanultam, és ők is. Tehát ez hihetetlen, hogy mennyire magával tudja ragadni az embert az a sok érdekesség, az a sok információ, ami hogyha tényleg te akarod megtudni, mert érdekel, akkor nagyon érdekes. És így a gyerekekkel belemélyedni, rengeteg mindent így felnőttként velük értettem meg a tananyagból is, tehát nem csak az életről, de a tananyagból is. Úgyhogy én azt mondom, hogy ez a része, amit tényleg nem bántam meg sose, és azt mondom, hogy tényleg érdemes volt, meg érdemes nagyon nagy árat fizetni ezért. Kedves Emese, köszönöm szépen, hogy vendégünk voltál, és hogy megosztottad a gondolataidat. Köszönöm én is. Kedves hallgatóinknak pedig köszönjük a figyelmet, és reméljük, hogy legközelebb is velünk tartotok. Isten áldjon bennünket, mindenkit, áldás békesség!